egyszer egy öreg király. Ennek az öreg királynak az egyik szeme rít, a másik meg nevetett. Édesányom, fiatal koromban volt én nekem egy szépen éneklő pelikán madaram. Míg annak az énekit hallottam, nem öregettem, elfelejtettem búmat, bánatomat. De ez a madár úgy eltűnt, mintha a föld nyelte volna el. Bejártam én itt az egész világot, de sehol nem találtam. A másik szemem meg azért nevet, édesjányom, mert amerre csak jártam, hozzád hasonló szép jányt sehol se láttam. No, édesapám, ha nem látott, nem is menek én addig férhe, még édesapámnak elé nem hozzák a szépen éneklő pelikán madarát. Jaj, édesjányom, mondjál le róla, mert vénján maradsz. Amit fogadtam, megtartom, édesapám. A szép királyjány kihirdette sok ország előtt, hogy annak lesz a felesége, aki az édesapjának hazahozza a szépen éneklő pelikán madarát. Mentek a királyfiak 100-an is, egy-két országot bejártak, és visszajöttek a madár nélkül. Az udvarban volt egy szép, szegény szolgalegény. Már nem állhatta a király szomorúságát, tarisznyába tett kenyeret, szalonnát, hagymát, útnak indult. Mendegélt szegény, amíg beért egy nagy erdőbe, ahol összetanálkozott egy őszöreg kódús emberrel. A meg azt mondta: édes fiam, az Isten nevébe adjál nekem egy darabka kenyeret, adok én jó szívvel, édes öreg apám. Na, édes fiam, tudom én, hogy mi áradba vagy, a pelikán madarat keresed. Édes fiam, itt ezen az úton de sok királyfi elvágtatott. Kértem tőlek is, hogy adjanak egy darab kenyeret, de nem adtak. Vissza is gyűjtek mind a madár nélkül. De te jó tettedé, jót várjál. Mert tudd meg, édes fiam, hogy az a pelikán madár az Óperenciás tengeren túl van, és oda gyalogszervel el nem jutsz. De tudod mit, fiam? Itt az erdő ajba lakik egy vén boszorkány, aki az Adjon Isten jó napot, édes öreg anyám! Hogy szolgál az egészségi? Mi járatba vagy te itt, ahol még a madár se jár? Édes öreg anyám, az Óperenciás tengerre menek, mert az jó királyomnak elveszett a pelikán madara, a szépen éneklő. Azért mennék, ha ideadna a csikóját. Az a madár úgy megfiatalítja majd magát, ha visszafelé gyűvök, mint 16 éves korában. Hát eredj, ott van a híd alatt. Kihozta a legény a híd alól, és látja, hogy minden szőri szál a szín arany. Megszólal a csikó: ülj fel, édes gazdám, a hátamra! No, édes gazdám, én most tovább nem menek. Menj, érdeklődj a madár után, mert tudd meg, többet ér egy kérdés 100 keresésnél. Várjál, adok egy sípot. Ha netán bajba lenné, mindjárt ott leszek a segítségedre. Jó van, édes lovam. Ballag a szegény szolgalegény, hát ahogy megy, összetanálkozik egy 100 esztendős öregasszonnyal. Édes öreg anyám, mutassa meg nekem az utat a pelikán madárhoz. A jó királyomnak vinném, akinek azóta is rí az egyik szemi, amióta elveszítette. Tudom, édes fiam, meg is mutatom. Ott látod-e azt a nagy erdőt? A legnagyobb fának a 2 gajja közé van beszorulva. Ott kínlódik, vergődik szegény. Siet a legény az erdőbe, nézi, lesi, hogy melyik fa a legnagyobb.
Hát, csak ugyan meglátta a madarat a két kaj közébe szorulva. Mászott volna fel a fára, de nem tudott. Nagyon elkeseredett. Hétá, édes gazdám! Hítalak, itt a madár, de nem tudok felmenni a fára. Egyet se, búsúj, ülj fel a hátamra, majd felrepülök oda. Te az egyik kezeddel megemeled a gajjat, a másik vala madarat rögtön tedd a kebeletbe. No, majd egy jó hét beletelt, míg elérték a hazájukat. Ott biztatta a madarat a szegény szolgalegény. Énekelj, édes, drága pelikán madaram, énekelj, már a hazánkba vagyunk. A király is a palota tornácán meghallotta a pelikán madár hangját. Volt öreg király, nincs öreg király. Nagy lakodalmat csaptak, a mai napig is boldogan élnek, ha meg nem haltak. Igaz volt.